Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolna Táj televízió híradóját látják. Csobán Katics Bernadett vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Magyar Hősök Napja, Tolna megye több településén is főhajtással emlékeztek. Tolna Város Napja, átadták a város kitüntető címeit. Szűrővizsgálatok, több tízezren halnak meg a magas vérnyomás következtében. Elmosott gyereknap, a rossz idő miatt a rendezvények többsége elmaradt. A világháborúkban és a szovjet munkatáborokban elesett hősökről emlékeztek meg vasárnap Tolna megye több településén. A Magyar Hősök emléknapját először 1917-ben, majd 2001-ben iktatták törvénybe. Azt, hogy a Magyar Hősök emléknapja május utolsó vasárnapján legyen, még 1917-ben az első világháború idején iktatták törvénybe. A szovjet megszállás ideje alatt az ünnepet tiltották, majd 2001-ben fogadott el a parlament ismét törvényt róla. Szekszárdon idén Gyurkovics János, a megyeijugú város alpolgármestere mondott beszédet, aki azt emelte ki, hogy a háborúkban elhunyt hősök mártírsága tette azt lehetővé, hogy ma szabadon emlékezhessünk rájuk. Egyetlen közösség fonta őket egybe, a magyar földért hulladták vérüket. A magyar haza megvédése volt egyetlen céljuk, az, hogy az itt élők szabadságban, függetlenségben élhessenek. Kismányokon a Német Nemzetiségi Önkormányzat szervezésében emlékeztek meg azokról az áldozatokról, akik a településen éltek és vesztették életüket a világháborúkban vagy az orosz fogság idején. A szónok Szili Katalin miniszterelnöki megbízott volt. Azért is tartom sajátságosnak, hogy május utolsó vasárnapja, amit 1924-ben meghatároztak, az egybe gyereknap is. Úgyhogy ilyenkor találkozik a múlt és a jövő. És ez a nap, ez gyakorlatilag arról is szól, hogy mi, akik a ma felnőttekként, hogy tudjuk egyrészt ezt a tiszteletet és ezt a megemlékezést és ennek a rítusát átadni következő generációknak. A kismányoki emlékműben 64 név található. Ők azok, akik soha nem tértek vissza szeretteikhez, miközben a legdrágábbat adták a hazájukért, az életüket. Ez a példa, amelyet meg kell tanítani, mondta Szili Katalin a következő generáció számára. Magyarország és a magyar emberek az ártatlan áldozatok mellett állnak, csak a békére vágyunk, mondta Novák Katalin a Facebook oldalán hétfőtől elérhető videóban. A köztársasági elnök üzenete az Ukrán TV csatorna adománygyűjtő műsorában hangzott el. A Save Ukraine, Stop War jótékonysági televíziós műsorba Novák Katalin is felkérést kapott megszólalni más állam és kormányfők mellett, ahol üzenetében kiemelte, Magyarország egyértelműen elítéli az orosz agressziót és Ukrajna fegyveres megtámadását, követeli minden háborús bűn kivizsgálását és megfelelő büntetést kér azokra, akik ezeket az emberiség elleni barbár tetteket elkövették. Két év után ismét megünnepelhette a városnapját Tolna. Az ünnepi testületi ülésen Apelshofer Ágnes polgármester többek között méltatta az elmúlt két évben elvégzett munkát. Az ünnepség alkalmával 9-en vehették át a képviselőtestület által adományozott díjakat a közösségért végzett munkájuk elismeréséül. Két esztendő telt el azóta, hogy Tolna város ünnepi közgyűlés keretében átadhatta a városi díjakat azoknak, akik sokat tettek a közösségért. A Apelshofer Ágnes polgármester ünnepi beszédében annak adott hangot, bár nehéz időszakon van túl a város, mégis az elmúlt éveket a siker időszakaként értékelheti majd az utókor. 2019. májusa óta befejeződött a Tolnát farddal és domborival összekötő kerékpárút megépítése, átadásra került a Dunaparton az Altaripa szabadidőpark, megszépültek az iskolák, óvodák, épültek játszóterek Tolnán és Özsön, felújítottunk két civil házat, megnyílt a játszóház a városban. Közben a főközlekedési útjai megújultak a városnak, és a kisebb utcák közül is sok kapott új útburkolatot. Ebben az esztendőben 8-an vehették át elismerésüket kiki saját munkája eredményeként, vagy egy civil szervezet képviseletében.
A Tolnavárosáért kitüntető címet ebben az esztendőben Rózsa László vállalkozó diakónus kapta, aki jelentős összegekkel támogatta a Tolnai Kálvária újjáépítését, és hozzájárult az ukrán háború menekültjeinek ellátásához is. A programsorozat délután a Hősök terén folytatódott. A boros hűvös időjárás ellenére is sokan vettek részt a rendezvényen. Először a helyi egyesületek léptek színpadra, köztük volt a Tolnai Mass Dance és a Fúsz János Zeneiskola énekkara is. Elsősorban a zeneiskolai hangversenyeken, növendék hangversenyeken, tanévzáron szoktunk szerepelni, de minden városi rendezvényen öröm magunkat megmutatni, és azt hiszem, hogy üde színfoltja a gyermekkórus bármilyen rendezvénynek. Rengeteg árus jött el hozzánk, szintén a rossz időtől függetlenül. Enni, inni bátran lehet, és hogyha akarjuk, akkor jól is érezhetjük magunkat itt újra Tolnán, a Városháza előtti téren, hiszen 2 évig a körülmények visszatartottak bennünket. A szervezők a kicsikre és a nagyokra is gondoltak egyaránt, hiszen arcfestéssel és különböző gyerekjátékokkal készültek. Az este folyamán pedig a hagyományoknak megfelelően sztár fellépő zárta az idei Tolnaváros napját. Magyarországra vasárnap az ukrán-magyar határszakaszon 5245 ember lépett be, míg a román-magyar határszakaszon belépők közül 5688-an nyilatkoztak úgy, hogy Ukrajnából érkeztek, közölte az országos rendőrfőkapitányság. A beléptetettek közül a rendőrség 391 embernek állított ki ideiglenes tartózkodásra jogosító igazolást, mely 30 napig érvényes. Nekik fel kell keresniük az Országos Idegenrendészeti Főigazgatóság tartózkodási helyük szerint illetékes hivatalát a végleges okmányok beszerzéséért. Május a magas vérnyomás elleni védekezés hónapja. A Tolnamegyei Balassa János Kórházban ebben a hónapban kiemelten kezelték a vérnyomásmérést a rendelőintézetben és az osztályokon. A számok magukért beszélnek, hiszen több millió ember él ezzel a betegséggel, miközben jelentős részük nem is tudja, mekkora veszélyben van az élete. Pár kérdést fölteszünk az egészségügyi állapotára vonatkozóan. Ez a mondat ebben a hónapban rendszeresen elhangzott a Balassa János Kórház és rendelőintézetben működő patikában. A hipertónia elleni küzdelem hónapjában az egészségügyi dolgozók kiemelten kezelték a magas vérnyomásban szenvedők kiszűrését. A kampány azért is fontos, mert a statisztikák szerint több tízezer ember él ezzel a betegséggel, miközben nem tud róla. A statisztikák azt mutatják, hogy körülbelül 4 millió hipertóniás beteggel számolhatunk a felnőttek között. Nyilván a gyerekek közti hipertónia az nem feltétlen az én asztalom, de ez csak a felnőtt hipertóniásoknak az aránya, és ez az arány az nem, hogy nem csökken, inkább emelkedik. Mondja Bencúr Béla főorvos, az okok a szokásosak. Stressz, alkohol, dohányzás, rendszeres testmozgás elhanyagolása, nem megfelelő étkezés. A hipertónia az egyik első számú közellenség. Évi 10 millió haláleset köthető globálisan világszerte a hipertóniához. A többi betegségről, dohányzásról, diabétesről nem is beszélve, amelyek ehhez gyakran csatlakoznak. De a hipertónia, még egyszer mondom, önmagában 10 millió embert életét követeli, és ha most a talán magunk mögött hagyott Covid-járvánnyal összehasonlítjuk, annak az elmúlt 2 év alatt volt körülbelül olyan 6,5 millió halálos áldozata. A megoldás, mondja Bencúr doktor, a rendszeres vérnyomásmérésben van, mely azonnal figyelmeztet arra, valami nem működik rendesen a szervezetben. A házi orvosi vizitek alkalmával végzett mérés azonban nem elegendő, otthon is rendszeres szűrésre van szükség. A javaslat az, hogy minden esetben legalább 3 mérést csináljunk. A májusi hónapban zajló mozgalom célja is az volt, hogy felhívják az emberek figyelmét saját felelősségükre is. A hónap során közel 500 embert vizsgáltak meg rajtaütésszerűen, többeknek azonnali ellátásra volt szükségük az eredményeik alapján.
Az időjárás nem volt kegyes a szabadtérre tervezett gyereknapi programokhoz. Tolna megyében több település is kénytelen volt törölni a gyermekek szórakoztatására tervezett foglalkozásokat, műsorokat. Szekszárdon a Babits Mihály kulturális központ segítségének köszönhetően tető alá került az ugrálóvár és az ügyességi feladatok nagy része, így a megyeszékhely gyermekei esőtől védve zavartalanul élvezhették a kikapcsolódást. A legbátrabbakat még az eső sem tarthatta vissza a gyermeknapi programok kielvezésétől. Szekszárdon a Babits Mihály kulturális központ szolgált menedékül a programsorozat számára, ugyanis a szabadtérre tervezett műsorok egy részét tető alá tudták helyezni. Almási Kamilla elmondta, hogy minden lehetséges játékot kipróbált, de a legjobban a szörpong tetszett neki. A Harry Potteres, ott igazándiból fel lehetett menni a színpadra, és ő tényleg nagyon jó volt. 10-20! Fantasztikusok vagyunk, hatalmas napsot a gyerekeknek! Az interaktív programok mellett nagy érdeklődés övezte az arcfestést és a csillámtetoválást is. A gyerekek egy előre összeállított portfólióból választhatták ki saját maguk számára, hogy milyen mintát szeretnének. Közösen választottuk, hogy legyen közös, meg tetkónk is van még. Berlinger Attila, a Babits Mihály Kulturális Központ ügyvezető igazgatója elmondta, az interaktív programok mellett a csúszdák, ugrálóvárak és a beltéri használatra alkalmas eszközök számára is sikerült feret helyet biztosítani. Sajnos az időjárás nem volt ezen a hétvégén kegyes hozzánk, pedig úgy gondolom, hogy hagyományos szerencsénk szokott lenni a szabadtéri programokkal, rendezvényekkel, de semmi probléma, a rendezvények nagy részét be tudtuk hozni a Babits Mihály Kulturális Központba, illetve Művészetek Házába, úgyhogy nagy örömünkre a délelőtti ringató program is egy nagyon nagy sikernek örvendett, a Művészetek Háza teljesen tele volt gyerekekkel és szülőkkel, illetve hát most megtelt itt az élet a házon belül is. Az időjárás tehát nem volt kegyes a legkisebbekhez, így a gyereknapi programok nagy része a megyében elmaradt. Az orosz-ukrán háború az élelmiszerellátásban jelentős hiányokat okoz globális szinten, ami egyes országokban megfigyelhető már a búza, a liszt, az étolaj és a mustár esetében is, mondta Sebestyén Géza, a Matthias Corvinus Kollégium gazdaságpolitikai műhelyének vezetője. Magyarországon kevésbé érezhetőek a világpiaci problémák, hazánk ugyanis kiterjedt agráriummal rendelkezik, kevésbé szorul rá az élelmiszerimportra. A lisztet és az étolajat Magyarországon államilag szabályozott, csökkentett áron lehet beszerezni, ráadásul a rezsiköltségek és a benzinára sem emelkedett. 3 év szünetet követően rendezték meg szombaton a Harcosok Éjszakája küzdősportgálát a Szekszárdi Sportközpontban. Az est egyik fénypontja Halász Gábor címvédő meccse volt, amit a 44 éves ökölvívó sikerre is vitt. A kiütéses győzelemmel nyert meccsén megszerezte VFC övét és elköszönt profi pályafutásától. A jövőben az utánpótlás edzésére és fejlesztésére szeretné fordítani tudását. Halász Gábor az 5. menetben ezzel az ütéssel térdeltette le ellenfelét, és védte meg immár 10. alkalommal VFC övét, és búcsúzott el profi pályafutásától. A szombaton megrendezett Harcosok Éjszakája elnevezésű rendezvényen a küzdősportrajongók szinte megtöltötték a szekszárdi sportcsarnok lelátóit is küzdőterét, hogy szemtanúi legyenek a Fisherman, azaz Halász Bece névre hallgató ökölvívő címvédő meccsének. Bár a bajnok nem itt tervezte a meccs végkimenetelét, mégis örül, hogy sikerre vitte a küzdelmet. Ki szerettem volna boxolni, de az elején nagyon sokat akartam, nagyon görcsös voltam. Az elmúlt napok esemény, és itt a DMI meccse előtti történések is lefárasztottak agyilag, és talán ez miatt is nem úgy ment, hogy kellett volna a bunyó. A koronavírus lecsengése után 3 év kihagyással rendezték meg a küzdősportgálát, ami jó alkalmat szolgáltatott arra is, hogy a profi ökölvívó letegye a kesztyűket, és az utánpótlás fejlesztése fordítsa tudását és idejét ezentúl. Viszont tovább a klubot, én mondjuk az Unió Box Teamnek az elnöke, Novák Gyuri az edzőm, és ketten csináljuk tovább. Viszik a fiatalok jönnek. A jubileumi gála egyben a megemlékezésről is szólt. Egy perces néma csenddel adóztak Rász György, a Paksi ESE edzője, Dékány Roland, az esemény egyik megálmodója, valamint Vas Krisztián, a szekszárdi Maori Team alapítója és edzője emléke előtt. Regionális híreinkkel folytatjuk a híradót.
Válaszok nélkül maradt a képviselő, városi cégek beszámolóit hallgatta meg a Pécsi Bizottság. Misina tűzoltó toronyfutó verseny, mintegy 43 lánglovag vett részt a megmérettetésen. Majális osztak a pécsi iskolások, pingpongasztalt is kapott a civilektől az intézmény. Hogyan teljesítettek 2021-ben, mennyiből tették ezt, illetve elérték-e azokat a gazdasági célokat, melyeket kitűztek még tavaly? Ezekről szólnak azok a beszámolók, amiket múlt héten hallgatott meg a Pécsi Költségvetési és Gazdasági Bizottság. A testület fideszes tagja azt mondja, két cégvezetőtől szerettek volna többet megtudni azokról az ügyekről, melyek beárnyékolhatják a tavalyi évüket, azonban válaszok nélkül maradtak. A városi cégek 2021-es beszámolóit hallgatta meg a Pécsi Költségvetési és Gazdasági Bizottság a héten. A testület fideszes tagja azt mondja, a vagyonhasznosító cég vezetőjétől hiába kérdeztek, nem kaptak választ fontos ügyekben. Nem tudta megválaszolni, hogy mennyi prémiumot fognak kifizetni 2021-es év vonatkozásában, és ez mekkora vezetői kört érint, hiába kérdeztem ezt a kérdést. Illetve nem tudott beszámolni az ügyvédeknek, a Bodnár Imre féle ügyvédi körnek kifizetett juttatásokról sem, amelyeket a csúfos kudarcba fulladó átvilágítás során fizettek ki a vagyonhasznosító részéről ezeknek a cégeknek. Barkóczi Csaba képviselő azt mondja, az önkormányzat sportcégének vezetője el sem jött a bizottsági ülésre, pedig több ügyről is szerették volna kérdezni. 2020 karácsonyi horvátországi földrengés következtében megrepett Tammedence tartálynak a hibáit, azt 2021 májusának végén, tehát fél év elteltével vették észre a PSN ZRT-nél, de megkérdezhetnénk őt a különböző polgármesteri kinevezetteknek az eredményeiről, munkásságáról, vagy arról is, hogy mennyit költöttek például a Vári Attila elleni lejárató akciókra, és ebből hány pécsi gyermeknek a sportolási költségeit lehetett volna fedezni. A gazdasági ügyekért felelős alpolgármesterhez kértünk interjúkészítési lehetőséget a Városháza sajtókapcsolati tanácsadójától hétfőre a beszámolókkal kapcsolatban. A pécsi önkormányzati cégek a lezárt gazdasági év értékelését teszik meg minden év májusában. Ezekből a beszámolókból derül ki, hogyan gazdálkodtak most például 2021-ben, illetve milyen terveik vannak az idei működésre. Júniusban lesz még egy meghallgatása a cégvezető a szakbizottság előtt. Ott arról döntenek majd, mekkora prémium illeti meg a cégvezetőket a munkájuk után. Ez az éves fizetésük 70%-ától indul a jogszabály szerint. Mintegy 43 lánglovag vett részt az idei Misina tűzoltó toronyfutó versenyen. Az ötödik alkalommal megrendezett eseményen a pécsiektől egészen a győriekig érkeztek önkéntesek és hivatásosok. A 438 lépcsőfok megmászása után 80 méteres magasságból élvezhették a kilátást a lánglovagok. Egy közös fotózással vette kezdetét az idei Misina tűzoltó toronyfutó verseny. Ez már az ötödik alkalom, hogy a lánglovagok a Pécsi TV toronyban mérettetik meg magukat. 25 emeletnyi, egészen pontosan 438 lépcsőfok az, amit meg kellett mászniuk, így a célvonal előtt jól jött a társak biztatása. Gyere, itt a vége! Félszín! Gyere, Nani! Gyere! Hol van? A megmérettetésen a pécsiektől egészen a győri tűzoltókig teljesítették a kihívást, és gyönyörködhettek 80 méteres magasságból a kilátásban. Gyerünk még kétszer, van, is. Ez a csapat például Dunaújvárosból érkezett, és eddig minden alkalommal részt vettek a versenyen. Két év kiadás után majdnem három, kicsit jobb időre számítottam, de az időm az nem lett olyan szörnyű ebbe a kocsolba, főleg szerintem, és nagyon szükség ezt a versenyt, nagyon kis színvonalas verseny van itt. Hát az, hogy sajnos kollégák egyre kevesebben jönnek, ez nem tudom, miért tudható be, de itt akik eljönnek, azok az elitek elitje szerintem. És nagyon büszke vagyok rá, hogy itt lettünk. A megmérettetésre egyébként 38 fő jelentkezett egyéniben, és 7 páros is indult. Önkéntes és hivatásos tűzoltók egyaránt részt vettek a futáson. A tűzoltók teljes bevetési ruházatba, tehát tényleg az, hogy a munkájukat is ellátják a káresetek során, abba kell azért fölfutniuk 450 lépcsőfokot 25 emelet magasságba, azért fizikailag egy igen megterhelő. Ezt látjuk is a befutások alkalmával, hogy sokan már tényleg az erejük végén vannak, amikor felérkeznek a végső helyre.
A csúcsidőt még 2019-ben állították fel 3 perc 1 másodperccel. Most, bár még nem szárnyalták túl, volt, aki megközelítette 3 perc 9 másodperccel. A legtöbb indulónak azonban nem a rekord megdöntése, hanem a részvétel számított igazán. Hogyan éljünk egészséges életet? Többek között erről szólt a péntek délelőtt a pécsi Jurisics utcai általános iskolában, délután pedig majális osztak a gyerekek. A programok összeállításában egy civil szervezet segített, akik pingpongasztalt ajándékoztak az intézménynek. Az igazgató azt mondja, a közösségépítésről szólt a május az iskolában. Zöldségek, gyümölcsök. Sport. Sport. Ezek tartoznak az egészséges életmódba, sorolta a másodikos Volcsányi Véda, miket hallott az egészségnapon, amit a Jurisics utcai általános iskolában tartottak. Délután pedig majális osztak a gyerekek az intézmény udvarán, pénteken. Az intézmény vezetője azt mondja, május a közösségépítésről szólt az iskolában. Voltunk túrázni a mecsekben, szülők, nevelők, diákok közösen. Volt önkéntes napunk itt az iskolában, ahol az iskolát és a környezetét építettük, szépítettük szintén közösen, illetve a mindközül legkiemelkedőbb ez a mai nap, ez a majális, amelynek délelőttjén egészségnevelő programokon vehettek részt a gyerekek. Külső szakembereket is sikerült bevonnunk, az egészségügy széles skálájáról érkeztek szakemberek. Civil szervezet is segített az iskolai majális létrehozásában. Ezt a civilek azzal tudják segíteni természetesen, hogy a programok szervezésébe is beszállnak, és itt most egy kis pingpongasztallal is kedveskedtünk a gyerekeknek. Annál is inkább, mert mindig is jó sport élet volt itt a Jurisicsban. Itt említettem is, hogy annak idején még általános iskolás koromban a legnagyobb ellenfelünk a Jurisics volt kézilabdában. Most már ez odébb van, viszont még mindig a gyerekek nagyon jó sport eredményeket érnek el. A Pécsi Életmód Egyesület nyertes pályázatának köszönhetően kapta az iskola ezt a pingpongasztalt. A Jurisics utcai általános iskolába 260 gyermek tanul 14 osztályban. Közel 30 pedagógussal dolgoznak az oktatási intézményben. Végül nézzük főbb Tolna megyei híreinket még egyszer. Magyar Hősök Napja, Tolna megye több településén is főhajtással emlékeztek. Tolna Város Napja, átadták a város kitüntető címeit. Szűrővizsgálatok, több tízezren halnak meg a magas vérnyomás következtében. Elmosott gyereknap, a rossz idő miatt a rendezvények többsége elmaradt. Kedden nagyrészt napos, kellemes időre lehet számítani, átmeneti mérsékelt felhősödéssel. Gyenge déli-délnyugati szél fúj. Estétől nyugat felől megnövekszik a felhőzet, és egyre több felé kell számítani záporokra, zivatarokra. Heves zivatarok kialakulására is kedvezőek a feltételek, hideg front érkezik. Friss hírekkel legközelebb kedd este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!